Hello, stock! Hello, sziasztok! Én Miki vagyok, azaz Green Miki, de nem tudom miért. Oh my... Sziasztok! Én Miki vagyok, és most Sziasztok! Én Miki vagyok, és egy újabb kód videóval jelentkezem. Hát... Ja. Végre sikerült elmondanom. De most újra vettem. Mindegy, nem veszem újra. Hát akkor játszunk. Sokan írták, hogy Chapter the Flag-et kéne játszani, mert hogy az olyan vicces. Hát én át is állítom, de én attól félek, és én nem akarok a csapatból egyedül lenni, szóval én kérek csapattársat. 2 elég lesz. Oké. Oké, veterán, és én úgy gondoltam, hogy a plázán kéne játszani, mert úgyis csak videó a hajón volt eddig. Szóval, ja. Most meg fogtok ijedni. Figyeljétek meg. A videó alatt egyszer meg fogtok ijedni. Nem mondom meg mikor. Jó, nem fogtok, csak mert vicces vagyok. Csak vicckeltem. Jó, így azért finomabb, hogy vannak csapattársak. Ez örök álmom volt, hogy ezt megtehessem. Ja, itt meg respawnra kell várni. Ja, oké. Ez így király lesz. Csapattársak is elég nubok. Eddig meg én is nub vagyok. És szerint nem shotgunozok, mert az olyan vicces. De hát lőttem. Nem lőttem. De hát lőttem. Én éreztem, hogy lőttem. Berezgett a kontroller, adjál már. Ez az! Öltem egyet! Kiesett a kezemből a gránát. Vagyis vélketlen eldobtam. Az, hogy a lókakiba öltem meg. Nulla. Az a szép volt. Nem tudom, hogy sikerült, de gratulálok. Takasz! De mi az? De szivat. Vezetnek, de már. Nem akarok megint veszíteni. Tökre lerontanám már a statom. Az meg mi volt? Az, hogy olyan pontos? Persze. Hackel. Lehet bannolni? Mondjuk nem tudom, hogy tudnám bannolni azt, de jó lesne. De olyan béna vagyok, 2-8. Hát, hogy ezt a videót nem fogom feltenni. A 2-0. Szerintem én lehet feladom. Nektek jó látni engem szenvedni? Jó dolog? Csak kérdezem. Na, ha tetszik, akkor 2 C-vel akkor nyugodtan maradhat. Engem nem zavar, hogy béna vagyok. Ez az zászló. Jaj, de jó! Ez hackel.
Direkt rám vár. Hekel. Jaj, te jó ég! Te jó! De megijedtem! Azt a rohadt! Hogy beszartam ettől a kis tanktól? Én ettől félek. Ezt egy év múlva fogom megölni. Szép. Szép volt, Miki. Amúgy már nem azért, hogy lenne olyan csúnya nevem, hogy Miklós. Sokan azt mondták, hogy én Miklós vagyok. De nem Miklós vagyok, csak Mikitovics Marcell. És ugye Mikitovics és Miki. Ebből jön, hogy Miki. És nem vagyok Miklós. Hogy mertek engem Miklósnak hívni? Hát kikaptunk. Nagyon. Hát persze, kempejébe. Azért egy pontot hadd szerezzek meg. Persze 2 tankjuk van, látom a térképen. Vagyis hát ott van fent, hogyha nézitek, mondjuk nem tudom mennyit látok belőle. Azt hittem már nem megy a videó, és nem fogok beérni! Mondjuk returnolni is kellett volna, szóval tökörre mindegy. Szép tankocska. Az szép volt. Nem azt akarta kilőni, de mindkettőt szétlőtte. Mindjárt behányok. Amúgy adjatok ötleteket, hogy milyen játékról legyenek videók, mert amíg nekem nincs meg a Minecraft, nekem addig nincs ötletem. Szóval még ezen így nem is gondolkoztam, most a Minecraft betervezésén gondolkodok, de addig nem is ötleteltem ezen, vagy ötleteltem, de okos vagyok. Szóval adjatok tippeket nyugodtan. Jó, azért ne olyat, ami olyan játék, hogy 30-40 ezer forint már nem, olyat nem kérek. Soró vagyok el! Ne kapjatok el, légy szíves! Ez vicces volt. Please. Epic! Ez milyen epikus volt. Ellopta az a disznófejű. Te boci fejű disznó. Tudom, ez James kopi. De ez jól hangzik, ez a boci fejű disznó. Persze, ők is bevitték, mert nem lehet rendesen diffelni. Ilyen hülyék vagytok? Persze. Vigyétek már zászlót. Csak én dolgozom, vagyis én se, de nehogy returnolni fogja. Nem tudom, hogy kell ejteni. Ezzel bajban vagyok. Return. Nem. Jó, ezt nem tudom ejteni. Bocsi, nem vagyok egy nagy angol professzor. Jó, azért az vagyok, de nem. Azért. Ez mi volt? Ja, tudom. Nem fogom elmagyarázni, mert nincs kedvem. Ezt jó megaszontam. Amúgy
azon is gondolkodtam, hogy lehet, hogy World of Tanks vagy League of Legends videók lesznek, vagy Combat Arms, mondjuk a Combat Arms-ot nem hiszem, hogy sokan ismeritek. Nagyjából Call of Duty Black Ops 2, csak azért csak más. Meg az gépen van, szóval lehet, hogy az lesz, hogy azt fogok játszani, mert csak kodról videókat, mondjuk ezeket utálom, hogy oda bekempelnek, és nem az, hogy előbb lőnek, pont amikor odaérek. És ezt így elvesztettük, mert az előző menetet megnyerték ők, vagyis szerintem elvesztettük, nem tudom, hogy mi van ilyenkor. Ja, hát hogyha valami ügyes csapattárs nem hozza el a zászlót, akkor vesztettünk. Hát ja, így még ők viszik a zászlót, így meg még esélytelenebb. Vagy még az az ötletem is volt, hogy GTA-zunk. De ez mi? Ez egy hacker! Mindjárt megnyalom az orszőrömet. Ilyen hackerek. Persze, azt átvették a vezetést. Na, viszlámcső. Ennyi volt. Vesztettünk. Na jó van, itt a videó vége. Sziasztok, menjetek aludni, léci. Sziasztok. Mondtam, hogy megijedtek. Na jó, azért annyira nem. Sziasztok!